Sok szeretettel üdvözlök mindenkit podcastünk következő részében. Mai témánk AI és ami mögötte van. Kezdjük is el! Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Akár akarjuk, akár nem, az AI beszivárog a mindennapjainkba. Nincs ez másképpen az autóiparban és az iparban sem. Erről fogunk most beszélgetni meghívott szakértőnkkel, Tarján Gáborral. Köszönjük szépen, hogy eljöttél. Én is köszönöm a lehetőséget. Gáborékkal számtalan cégnek segítettünk a NIS 2 felkészítésben, a TISAX felkészítésben, illetve abban, hogy megkapják a TISAX labelt, úgyhogy ők, ha valakik, ők nagyon benne vannak. Első témánk, jogszabályi környezet. Egyáltalán mindenki használja, de nem vagyunk benne, nem tudom, hogy mindenki tisztában van-e vele, hogy mögött igazán komoly jogszabályi környezet van. Így van, ráadásul ugye én több mint, most már kimondhatjuk, 30 éve foglalkozom kockázatmenedzsmenttel, illetve általában ilyen megfelelőségi tanácsadással, és most a mesterséges intelligencia kapcsán kellett arra rájönnöm, hogy egy olyan kockázati térbe kerültünk be, ami összehasonlíthatatlan minden korábbi olyan fenyegetéssel, vagy olyan eszközzel, amivel a világ elkezdett dolgozni. Ugye ehhez nagyon egyszerű csak azt végig gondolni, hogy milyen általános kockázatok köthetők a mesterséges intelligenciához. Néhány ilyet szeretnék csak így megemlíteni bemelegítésképpen. Ugye kezdjük ott, hogy a döntéshozatali torzulások. Mindannyian tudjuk, hogy ezek a mesterséges intelligencia algoritmusok ugye tanulnak, ráadásul ha torzított adatból tanulnak, akkor nyilvánvalóan hamis vagy elfogult véleményeket vagy információkat fognak számunkra szolgáltatni. Azért, mert igyekeznek megfelelni nekünk, vagy az alapadatok rosszak? És ugye a mesterséges intelligencia nagyon lelkesen halucinál, hiszen válaszadási kényszerben van, tehát bármikor fog nekünk szemrebbenés nélkül olyan dolgokat mondani, amit utána majd tényként szétszórunk szépen a Facebookon is a megfelelő fiókokban, csillogtatva saját személyes, fogalmazunk úgy hülyeségünket, tehát igen, a mesterséges intelligencia sok szempontból rendkívül veszélyes, hiszen válaszadási kényszerre van optimalizálva, vagy betanítva, és ezek a válaszok nagyon sok esetben vihetik félre a világot. Aztán nem beszéltünk még arról, hogy különböző adatvédelmi típusú kockázatok is fölmerülnek. Gondoljunk bele, hogy a mesterséges intelligencia használat kapcsán mennyi kényes, mennyi személyes, vagy úgynevezett különleges személyes adatot mozgatunk olyan terekben, amely tereket igazából nem is ismerünk. Aztán ugye vannak etikai, jogi kérdések vagy problémák vele kapcsolatban. Nem véletlen, hogy az egyik első ilyen szabályozás az úgynevezett magas kockázatú mesterséges intelligenciához kötődik. Aztán megjelenik itt a klasszikus kiberbiztonsági történet, tehát az adatlopás, a rendszerek feltörése, információk eltulajdonítása. Van még egy érdekes aspektus a mesterséges intelligenciának, és ilyen szempontból tulajdonképpen a gőzgéphez meg a szövőszékhez is lehet hasonlítani. Ugye az 1810-es években jelent meg a ludita mozgalom, amelyik ugye a géprombolásban élte ki magát, mert attól rettegtek a ludtábornok hívei, hogy elveszi a munkájukat a szövőgép meg a gőzgép. Na, a mesterséges intelligencia kapcsán is megjelent ez a fajta félelem, hogy úristen, szakmák, állások tömkelege fog megszűnni a mesterséges intelligencia mögött. És aztán a úgynevezett megfelelőség vagy compliance kérdések, a magánélet védelme, általában az információbiztonság, illetve még a fizikai biztonság is megjelenik mögötte. Gondoljunk olyan egyszerű dolgokba, hogy amikor mesterséges intelligencia mondjuk részt vesz egy inzulinpumpának a működtetésében, és
ott következik be valamilyen rossz betanítás miatt egy olyan parancskiadás, ami utána halálesethez vezethet. Amit most mondok, az egy olyan forgatókönyv, amit már jó 10 évvel ezelőtt az egyik ilyen Robin Cook könyvben megírtak mesterséges intelligencia nélkül. Tehát látszik az, hogy ami egy időben csak az írók fejében jelent meg, mint fantázia, az most már maga a valóság. És akkor mi erre a törvényi válasz? Van erre valami törvényi válasz? Ugye, mert most azt érezzük, hogy dől ránk mindenhonnan, otthon is használjuk, bevisszük ide-oda-amoda, iskolába, magánéletbe, de van-e valami szabályozási háttér? Természetesen igen, és mostantól kezdve nagyon sokszor fogom használni a mindenki által ismert GDPR-t, mint analógiát. Ugye annak idején a személyes adatkezeléssel kapcsolatban ugye 2016-ban jelent meg az Európai Unión belül az általános adatvédelmi rendelet. Na most ennek analógiájára született meg tulajdonképpen az Európai Unió mesterséges intelligencia rendelete, ami, ha nagyon egyszerűen akarok fogalmazni, akkor ez a világ első olyan átfogó szabályozása, amely a mesterséges intelligencia világába próbál meg valamilyen módon beavatkozni. Ugye az elsődleges cél vele az, hogy az Európai Unióban a mesterséges intelligencia fejlesztését, használatát biztonságos keretek közé tereljék, és hát ugye különös hangsúlyt kapnak az emberi jogok, az alapvető emberi jogok a mesterséges intelligencia használat kapcsán. Ez egy európai szabályozás, ugye? Így van. De akkor joggal tesszük fel a kérdést, hogy akkor ez Európára érvényes? Nagyon jó a kérdésed, mert itt rögtön egy olyan szót kell kimondanom, aminek biztos többször nekik fogok majd futni, ez az pedig úgy hangzik, hogy ez egy úgynevezett extraterritoriális törvény. Nagyon hasonlít ilyen szempontból a GDPR-ra, amit ígértem, mint hivatkozási pontot, hogy ugyan elvileg ez egy Európai Unión belüli szabályozás, de bárki, aki az Európai Unióval vagy az Európai Unióban kereskedni, illetve használni akar mesterséges intelligenciát, annak ezzel a törvénnyel tisztába kell lennie, illetve ennek a törvénynek a szabályait valamilyen módon be kell tartania. Tehát már is mondhatjuk azt, hogy ahogy a GDPR messze nem maradt meg Európában, mert ugye a világ minden pontján próbálnak erre valamilyen módon reflektálni, ugyanúgy ez a bizonyos EU-s AI Act szintén hasonló, hogy mondjam, szabályozásgerjesztő szerepet tölt be a világban. És hát tárgyi hatályát tekintve pedig tulajdonképpen minden olyan AI rendszerre vonatkozik, amelyet forgalomba hoznak vagy üzemeltetnek az Európai Unió területén, és ha személyi hatály oldalról közelítjük meg a dolgot, akkor vonatkozik ez a fejlesztőkre, tehát meg a szolgáltatókra, ugye ezt a törvény providernek nevezi, de ugyanakkor vonatkozik az úgynevezett deployerekre, tehát azokra a szervezetekre, akik utána ezeket a mesterséges intelligencia modelleket megvásárolják, használják, felhasználják a saját működésükbe. Úgyhogy beépítik a saját gyakorlatukba, így van. Aha. Úgyhogy ő rájuk is vonatkozik. És milyen kivételek vannak még? Ezek szerint mindenkire vonatkozik, vagy vannak kivételek? Van egy érdekes kivétel, vagy kivételcsoport. Ez alól a törvény alól a katonai, védelmi és kutatási célokat kivezették, ami azért egy nagyon érdekes dolog, és mondanom se kell, hogyha igazán kockázatos mesterséges intelligencia használatról akarunk beszélni, akkor az a katonai védelmi célú. Lehet, hogy pont ezért, nem? Tehát, hogy... Nem tudom, ilyenkor nekem mindig a Terminátor című film szokott eszembe jutni, hogy ott már leírtak egy olyan jövőt, ami megint egy olyan jövő, ami, hogy mondjam, ilyen önmegvalósító jóslatként is működhet, de ahogy említettem, a katonai védelmi dolgok, ezek kilettek véve hatály alól. Mi ennek a törvénynek a fő mondanivalója, mondandója, üzenete? Tulajdonképpen nagyon egyszerű, és a lényeg az az, hogy minden mesterséges intelligencia alapú rendszert
ezen törvény hatálya alá tartozó rendszert be kell sorolni. Összesen 4 nagy kategóriáját állapították meg a különböző mesterséges intelligencia rendszereknek. Ezek közül a legenyhébb fokozat az úgynevezett elfogadható kockázatú rendszerek, vagy kis kockázatú, már létező AI rendszerek, ilyenek a videójátékok, a spam szűrők, zárójeles megjegyzés szülőként. Én nem kis kockázatúnak tekintem a videójátékokat. Ha megnézzük azt, hogy a mai fiatalság mennyi időt tölt el különböző ilyen játékokkal, akkor azt gondolom, hogy ez nem egy kis kockázatú történet. Akkor vannak az úgynevezett korlátozott kockázatú mesterséges intelligencia rendszerek, ilyenek például a különböző olyan chatbotok, akivel ugye az ember ma már nap mint nap a különböző szolgáltatók oldalain szembe találkozhat. Itt tulajdonképpen egyetlen követelmény jelenik meg, hogy a felhasználó legyen tisztában azzal, hogy nem emberrel, hanem géppel beszélget. Tudom, hogy ez olyan triviálisnak tűnik, hogyha csak felismerem, hogyha géppel beszélek, de ez már nem így van. Annyira sokat fejlődtek ezek a rendszerek, hogy nagyon tudatos felhasználók is igen nehezen tudják megkülönböztetni azt, hogy ők most valós személlyel vagy netán egy mesterséges intelligenciával beszélgetnek. Aztán fókuszban vannak még az úgynevezett magas kockázatúak, jellemzően rájuk lő a törvény, és hát vannak az úgynevezett elfogadhatatlan kockázatúak, magyarul a tiltottak. Hát ilyen például a szociális pontozórendszer, rögtön Kína juthat eszünkbe erről, illetve mindenfajta olyan manipulatív AI, ami az ember tudatalattiát támadja meg, és olyan tevékenységek elvégzésére veszi rá, amely lehet, hogy józan pillanatában nem feltétlenül jutna eszébe. Tiltott. Ezek akkor a tiltott felhasználások. Ezek azért nagyon izgalmasak. Van-e még valami tiltott, mert hát többféle tiltott van, és itt majd bizonyos filmélményekre is fogok tudni utalni. Az első ilyen nagyobb tiltott csoport, azok a különböző kormányzati irányítású, hívjuk úgy, hogy az egyén viselkedését vagy megbízhatóságát értékelő rendszerek. Ez ugye már beszéltünk, ez a social scoring system. Igen. Akkor olyan rendszerek, amelyek manipulálják, vagy valamilyen módon kihasználják az egyéneket, különösen az olyan kiszolgáltatott csoportokat, mint mondjuk a gyerekek, bár tudnék azért gyerekként viselkedő felnőttekről is számot adni ennek kapcsán. Aztán olyan, és akkor itt jön a filmélmény, olyan prediktív rendőrségi algoritmusok, amelyek mondjuk előre megjósolják, hogy valaki valamilyen bűncselekményt el fog követni. Ha ez valakinek ismerősnek tűnik a sztori, akkor erről most a film címe nem jut eszembe. Külön vélemény talán? Azt hiszem, az... Spielberg film. Hát most el kell árulnom, hogy a filmcímekben nagyon gyenge vagyok. És hát persze ennek kapcsán a másik ilyen lényeges tiltott terület az a különböző ilyen érzelemfelismerő eszközök. Gondoljunk bele, hogy iskolákban, munkahelyen, ha egy ilyen mesterséges intelligencia alapú megfigyelés zajlik, akkor pillanatok alatt rájövünk arra, hogy X vagy Y mennyire szereti, nem szereti a munkáját, a főnökét, a tanárát, a témát, stb. A mesterséges intelligencia már elég jó hatásfokkal képes megállapítani az általános attitűdünket egy bizonyos témakörben, és akkor még nem beszéltünk az olyan valós idejű megfigyelő rendszerekről, amelyek kifejezetten ugye a bűnmegelőzési célt szolgálják, de ugye ezek nagyon sok esetben el tudnak torzulni vagy tolódni abba az irányba, ami már az a bizonyos social scoring rendszerek felé mutat, és ha véletlenül rossz a gondolatod, akár egy kormányzatról, vagy egy politikusról, vagy egy eseményről, akkor rögtön a helyes útra terelnek. Megelőző csapás. Megelőző csapásként, igen. Magas kockázatúak.
A magas kockázatú, ugye ez egy eggyel alacsonyabb kategória, jó részt erre lő egyébként maga a mesterséges intelligencia törvény. Ez szól a kritikus infrastruktúrában használt elemekről, értsd alatta mondjuk közlekedést, az tipikusan ilyen, vagy energiaellátás, egészségügy, ugye betegségek területén a diagnosztika, ha belegondolunk, azért magas kockázata van annak, hogyha egy mesterséges intelligencia elvégez egy elemzést, kiad egy diagnózist, és ennek alapján azt mondják neked, hogy már tartós tejet ne vegyél, vagy valami hasonló, tehát ennek igen komoly kockázatai vannak. Ugyanez igaz az oktatás területén, a különböző vizsgák pontozása, de hogy a humánszféra egy másik területét mondjam, ha önéletrajzokat kell értékelni, egy álláspályázatra beérkezik 500 önéletrajz, akkor oda lehet adni ezt a mesterséges intelligenciának, de azért sose lehetünk biztosak abban, hogy amikor ő megcsinálja az előszűrést, akkor nem pont azt az egyet fogja kihajítani, aki az igazán ideális lenne majd a betöltendő szerepkörre. De ez azt mondod, hogy ez magas kockázatú, tehát lehet csinálni, lehet készíteni ilyet. Így van, csak feltételek tartoznak ennek a működtetéséhez. Igen. Így van. De ugyanígy mondhatnék még egy érdekes területet, szintén magas kockázatú, és megint csak van, azt gondolom, a mindennapjainkban egyfajta aktualitása, ez pedig a hitelbírálati tevékenység, meg mindenfajta ilyen pontozás, amit mondjuk bankok csinálnak a gyanútlan polgárral szemben, ez is ebbe a kategóriába tartozik. Akkor a biometrikus rendszerek, ezeknek is az a része, ami távolról azonosítani tud minket, vagy érzelmeket felismerni. Ugye ma ott tartunk, hogy tömegben simán követhető egy bizonyos személy olyan kamerarendszeren keresztül, amely mesterséges intelligenciával van összekötve, tehát az egész élete, az egész mozgása leképezhető, ami nem csak ugye a úgymond bűnösökkel, hanem az ártatlanokkal szemben is egy érdekes intézkedés. És hát akkor napjaink népszerű témája még ez a migráció és határvédelem. Na ez is az a terület, ahol szintén a mesterséges intelligencia határszakaszoknak a vizsgálatára alkalmas lehet, vagy beülhet az híres neves immigration officernek a helyére, és ő dönthet arról, hogy beléphet, vagy nem léphet be valaki valahova. Mert hogy az arcról olvassa a mesterséges intelligencia a válaszreakciókat, stb. Tehát most arra az interjúra gondolsz? Igen, így van, erre is gondolhatunk, de egyszerűen arra is gondolhatunk, hogy neki van egy előre betanított vagy felépített adatbázisa, hogy kik azok, akik nem szívesen látottak az adott országban, vagy az adott területen, és akkor ilyen alapon... Kockázatértékelést csinál. Igen, kockázatértékelést csinál, szűr, tehát nagyon, nagyon sokféle lehet a funkciója. Ez a törvény, ez így egyszerre így életbe lépett, puff, és mostantól kezdve akkor ennek kell megfelelni? Ez egy érdekes dolog, ugye annak idején, és akkor megint a GDPR-t vegyük elő, ott ugye úgy zajlott a történet, hogy 2016. május 24-én azt mondták, hogy mostantól akkor ez a GDPR létezik, akkor adtak 2 évnyi türelmi időt, és 2018. május 24-ével életbe lépett a GDPR. Én nagyon emlékszem arra, hogy még a május 23-án is kaptunk olyan ügyfélhívást, amiben megkérdezték tőlem, hogy Tarján úr, önök hogy viszonyulnak, mint cég a GDP-hez. És akkor én mondtam, hogy hát a mi hozzájárulásunk a GDP-hez azért nem annyira jelentős, de biztos a GDPR-ra tetszett gondolni. De azért hízelgő, nem? Azért hízelgő volt ez a fajta megkeresés, igen. No, visszatérve, hogy egy kicsit azért próbáljak válaszolni, itt a mesterséges intelligencia törvény esetén egy lépcsőzetes bevezetésről beszélünk. Az azt jelenti, hogy maga a jogszabály az 2024. augusztus 1-ével életbe lépett, de
A tiltott mesterséges intelligenciának a korlátozása az igazából 2025. február 2-a óta van érvényben, tehát most, amikor beszélgetünk, már ugye egy évvel vagyunk túl rajta. Aztán 2025. augusztus 2 volt a következő időpillanat. Itt ugye az általános célú mesterséges intelligencia rendszerekkel kapcsolatos szabályozások léptek életbe, és akkor megérkeztünk a jelenbe, mert 2026. augusztus 2 a következő dátum, ahol a törvénynek úgymond a fönnmaradó része, tehát a magas kockázatú mesterséges intelligencia kivételével minden alkalmazandó válik, és hát 2027. augusztus 2, ez az a következő kulcsdátum, és ezért várom én azt, hogy én 2027. augusztus 1-én fogok majd érdekes telefonokat kapni, ami az úgynevezett magas kockázatú mesterséges intelligencia rendszerekről szól. Tehát már most merem azt gondolni, hogy fognak akkor néhányan minket keresni, hogy mit is kéne tenni ezekkel a magas kockázatú rendszerekkel. Mert egyébként, erről majd később beszélünk, de egyébként erre készülni kell. Erre készülni kell természetesen. Tehát nem csak úgy van, hogy jaj, mi fejlesztettünk valamit, azt használgatjuk, aztán majd valami lesz. aztán majd csúriba tesszük az ujjunkat is, hogy hát ha... Így van, ez ettől azért sokkal komolyabb és felkészülést igényel, és ugye megint könnyen kerülhetünk abba a helyzetbe, mint amit a NIS2 kapcsán is megtapasztaltunk, hogy van olyan cég, aki most, amikor beszélgetünk, akkor ébred arra rá, hogy aki lehet, hogy ezzel tennivalója van, miközben június 30-ig már az auditokon is túl kéne lennie. Tehát jó lenne a mesterséges intelligencia kapcsán ezt a helyzetet elkerülni. QFD Group. Your competence is our mission. Follow for more.